rest of the plane. We've an audience with the Danish royal family tonight in our premiere series tracing their fascinating history. History Night continues with 0 Hour, looking at the catastrophic nuclear accident at Chernobyl in 1986. And finally, the gladiators of World War II casts new light on the Anzacs role in the Allied victory, bringing to an end a century-spanning History Night on Discovery. Képzelje el, hogy ott van a történelem legfontosabb eseményeinél. A Discovery bemutatja forradalmi dokumentumfilmjét, ami oda repíti el. A legújabb számítógépes képalkotás segítségével eddig nem látott módon életre keltjük egy döntő fontosságú nap történelmi szereplőit. Egy nap, amely megváltoztatta a modern világot. Egy film, amely megváltoztatja történelem szemléletünket. Életre kelt történelem, a Hitler elleni összeesküvés forgatókönyve, hamarosan a Discovery műsorán. Korunk egyik legnagyobb rejtélye, egy sírba vitt titok. De miért takargatta a múltját a világ egyik leghíresebb felfedezője? A legmodernebb törvényszéki orvostani eljárásokkal megvizsgáljuk Kolumbusz Kristóf DNS-ét. Az út, amire nem akart vállalkozni. A titok, amit nem akart felfedni. Kit rejt Kolumbusz sírja? Vasárnap 21 órakor a Discovery csatorna műsorán. Azt mondják, ezek a szemek a ruhán és a bőrön is áthatolnak. Azt mondják, ez a lány belelát az emberi testbe és felismeri a betegséget. Hazájában, Oroszországban Natasha Gyemkina több ezer betegen segített orvosi látásával. De meg tud győzni másokat és különleges képességéről. A röntgenszemű lány. Vasárnap, október 17-én a Discovery műsorán. Hi, sorry, will Earth survive the human race? What? Hang on. Will Earth survive the human race? A világ leggyilkosabb fegyverét nem az ember alkotta meg. Maga az ember az. Készüljenek fel a katasztrófához vezető visszaszámlálásra. A 0. óra, ma 22 órakor a Discovery műsorán. Képzelje el, hogy ott van a történelem legfontosabb eseményeinél. A Discovery bemutatja forradalmi dokumentumfilmjét, ami oda repíti el. A legújabb számítógépes képalkotás segítségével eddig nem látott módon életre keltjük egy döntő fontosságú nap történelmi szereplőit. Egy nap, amely megváltoztatta a modern világot. Egy film, amely megváltoztatja történelem szemléletünket. Életre kelt történelem, a Hitler elleni összeesküvés forgatókönyve, hamarosan a Discovery műsorán. Mit dem Flug der Vögel hat alles angefangen. Lilienthal studierte den majestätischen Flug der Vögel unzählige Male und nahm sich besonders den Weißstorch als Vorbild und als Lehrmeister. Um der Wirkung des natürlichen Windes auf die Spur zu kommen, untersuchten die Brüder Lilienthal Drachen und versuchten sie in der Luft zu lenken. Bei einem dieser Versuche im Jahre 1874 ließen sie die Leinen los und stellten fest, dass der Drachen frei wie ein Vogel geraume Zeit in der Luft stabil flog. Das bestärkte sie in ihrer Meinung, dass der Flug auch dem Menschen möglich sein müsste. Lilienthal definierte als die beiden wichtigen Eigenschaften des Flügels den Widerstand und den Auftrieb. An Modellflächen untersuchte er im natürlichen Wind und an selbstgebauten Rundlaufapparaten diese Flügel und suchte nach dem idealen, perfekten Flügelprofil.
1889 veröffentlichte Lilienthal sein Buch Der Vogelflug als Grundlage der Fliegekunst. Das letzte Kapitel dieses Buches heißt Die Flugapparate und enthält die ersten Entwürfe für einen manntragenden Flugapparat. Zwischen diesen Entwürfen und dem ersten erfolgreichen Apparat, dem Derwitzer Apparat, liegen gerade 2 Jahre. Dieser Apparat mit knapp 10 Metern Spannweite und 20 Kilo Gewicht flog über 25 Meter weit. Lilienthals Erfolgsrezept war seine Methode, die später vom Schritt zum Sprung zum Flug genannt wurde. In den Rhinower Bergen, einer Hügelkette 100 Kilometer nordwestlich von Berlin, fand er ein ideales Fluggelände. Hier war es aus 60 Metern Höhe bei jeder Windrichtung möglich, 250 Meter weit ins Tal zu fliegen. Um auch in der Woche nach Feierabend fliegen zu können, brauchte Lilienthal ein Fluggelände in der Nähe. In Berlin-Lichterfelde baute er sich einen künstlichen Hügel von 15 Metern Höhe, von dessen Gipfel er 60 Meter weit ins Tal fliegen konnte. Die Spitze des Hügels war hohl und diente als Hangar. Dicht bei Berlin gelegen, wurde dieser Hügel auch schnell zum Ausflugsziel für die Berliner, die dort den fliegenden Mann sehen konnten. Lilienthal hat mit seinen Apparaten Tausende von Flügen absolviert. Er war der erste Mensch, der mit künstlichen Flügeln gesteuert durch die Luft fliegen konnte. Damit hat er den alten Menschheitstraum vom Fliegen verwirklicht. A műhelyemben állok, és saját könnyű repülőt építek. We've an audience with the Danish royal family tonight in our premiere series tracing their fascinating history. History Night continues with 0 Hour, looking at the catastrophic nuclear accident at Chernobyl in 1986. And finally, the gladiators of World War II casts new light on the Anzacs role in the Allied victory, bringing to an end a century-spanning History Night on Discovery. Az ismerős partoktól a rejtélyes mélységig. Az óceán hatalmas, összetett világ, amit csak most kezdünk megérteni. Különös világ, látványos világ, a vadászok és a tréda világa. A Discovery csatorna bemutatja a BBC-vel együtt készített neves műsorát, a Kék bolygó. Október 17-e vasárnaptól a Discovery. Jeff Mackley élete ritkán alakul a tervek szerint. Húzzunk innen! De ha az ember a szélsőséges időjárást filmezi, akkor időnként muszáj átengednie magát a dolgok sodrásának. Menjünk, szörnyű ez az egész, minden tönkrement. Az ember csak akkor tudja igazán, hogy él, ha ennyi veszély veszi körül. Egy ember kihívja maga ellen az anyatermészetet. Ez hihetetlen volt. Szereti a veszélyt. Pénteken 20 órakor a Discovery műsorán. 1999-ben egy chopper rajongó család elhatározta, megcsinálja a világ legjobb motorkerékpárját. A motorimádók még mindig világszerte keresik a motorjaikat, és most a Teutul család visszatér. Amcsi motorok. Pénteken 21 órakor a Discovery műsorán. Rózeman Péter, Vigvári Ágnes, Terzsi Csilla, Katona Rita, Sas Erika. A magyar változatot a Discovery Europe megbízásából a Digital Media Services készítette. Hi, sorry, will Earth survive the human race? What? Hang on. Will Earth survive the human race?
Jeff Mackley élete ritkán alakul a tervek szerint. Húzzunk innen! De ha az ember a szélsőséges időjárást filmezi, akkor időnként muszáj átengednie magát a dolgok sodrásának. Menjünk! Szörnyű ez az egész, minden tönkrement. Az ember csak akkor tudja igazán, hogy él, ha ennyi veszély veszi körül. Egy ember kihívja maga ellen az anyatermészetet. Ez hihetetlen volt. Szereti a veszélyt. Pénteken 20 órakor a Discovery műsorán. Unfortunately, racing in the 50s was very dangerous. I mean, the cars were very much cruder. Fire was a big hazard. Aerodynamics came in, but ground effects and downforce were words that didn't exist. But then you have to have confidence in racing, in your own ability, a belief that it's not going to happen to you. The Argentine Grand Prix, I think, of '59, tyre wear was a big problem. I started to wear the rubber away, and a spot comes through, and you see this thing flashing around. Then as you wear more and more, the spot becomes a line. And then after that, the canvas gives a fuzzy appearance. Here I am leading the first time ever a World Championship race in a car that nobody thought would finish it. I can't go in and stop. I was absolutely flat out, or as near to flat out as I could be all the time. I was going onto the grass to save the tyres, and then you look down at the gauges and you see if you're getting oil fluctuation at 140 miles an hour. And you've got to be able to concentrate, but it isn't that easy when your life's at stake. My entire concentration really was on preserving this fantastic jewel that was going to win this race. The relief when I actually crossed the line with really tyres and shreds was unbelievable. I tell you, that was really the most exciting but frightening race I've ever done. It's something that, thank God, I only did once in 500 and some races. Eleve wowo nzange mbiale lenzembe ma wule mamu mamke kubu uwe na mewene mam na abuna no na abu kana mbinga kono ke pakoma ma yolo kana ke wo ma bete mam na abuna ten ma ya mebe ma na bele yando kono te ti kono ne ma ya na hu mamke kubu we na mewe ambelini mam na ma ya me ma na be yando bilana ike ma meleke na be kwa ma me kubu ma kubu ya njuli ma me kubu. Connecting through culture, celebrating diversity. Korunk egyik legnagyobb rejtélye, egy sírba vitt titok. De miért takargatta a múltját a világ egyik leghíresebb felfedezője? A legmodernebb törvényszéki orvostani eljárásokkal megvizsgáljuk Kolumbusz Kristóf DNS-ét. Az út, amire nem akart vállalkozni. A titok, amit nem akart felfedni. Kit rejt Kolumbusz sírja? Vasárnap 21 órakor a Discovery csatorna műsorán. Which ancient civilization killed the losing team after football matches? A világ leggyilkosabb fegyverét nem az ember alkotta meg. Maga az ember az. Készüljenek fel a katasztrófához vezető visszaszámlálásra. A 0. óra, ma 22 órakor, majd a jövő héten a Discovery műsorán. Football. Football is the most popular game in the world.
The World Cup final of 2002 was watched by 1.1 billion people. That's more than 1 in 10 of the world's population. It was broadcast in 213 countries and was the biggest event ever in the history of TV. Different versions of football have sprung up in so many corners of the globe that no one can actually say for certain where it all began. Inuit myths say the spirits of their dead play an eternal game of football on ice, using a walrus head as a ball. And the Mayans played an ancient version called Pocketok, in which the losing team were killed. One of the most famous forerunners of football is the Chinese game Tsu Chu, which dates back as far as 5000 BC. Around 50 AD, Japanese players of a soccer-style game called Kemari competed against the Chinese Tsu Chu team in the first official football international, though nobody knows who won. In medieval Europe, football was played by hundreds of people at a time, using goals that could be miles apart. The game was so violent that it was banned by a succession of English and French kings in the 14th and 15th century. Modern football was established in 1848, when representatives from 5 elite English schools agreed on the Cambridge rules. To make the game less violent and easier to control, they insisted that the ball should stay within marked areas of the pitch to be in play, and they introduced the idea of penalising fouls. Soon the English version of the game had spread around the world. Brazilians, for example, went football crazy after Sao Paulo native Charles Miller learned to play soccer at his British school and brought it back home in 1894. 10 years later, the International Football Association, FIFA, was formed with 7 founding member countries. The first FIFA World Cup took place in 1930 and was won by Uruguay. 30 years later, UEFA, the European Football Authority, hosted the first Euro Championship, and the Soviet Union lifted the trophy. 3 times champions Germany hold the record for Euro victories, but Brazil is the most successful World Cup nation, having won it an amazing 5 times. In the last decade, the football industry has become a global money spinner, with cash pouring in from television rights and sponsorship. And big-name stars like Zinedine Zidane and David Beckham have played their way into the $20 million a year league, with lucrative commercial deals and ever-expanding pay packets. ...1999-ben egy chopper rajongó család elhatározta, megcsinálja a világ legjobb motorkerékpárját. A motorimádók még mindig világszerte keresik a motorjaikat, és most a Teutul család visszatér. Amcsi motorok. Pénteken 21 órakor a Discovery műsorán. Everyone has a story. Some stories are extraordinary, like her story. Their story. Our story. His story. Discovery adds story to history. History Night, tonight on Discovery Channel.
Képzelje el, hogy ott van a történelem legfontosabb eseményeinél. A Discovery bemutatja forradalmi dokumentumfilmjét, ami oda repíti el. A legújabb számítógépes képalkotás segítségével eddig nem látott módon életre keltjük egy döntő fontosságú nap történelmi szereplőit. Egy nap, amely megváltoztatta a modern világot. Egy film, amely megváltoztatja történelem szemléletünket. Életre kelt történelem, a Hitler elleni összeesküvés forgatókönyve, hamarosan a Discovery műsorán. Ez nem egy szokványos építkezés. A világ legkülönlegesebb gépei merész tervekbe lehelnek életet. Egy koktélkeverő alakú felhőkarcoló, focipálya nagyságú gát, földrengésbiztos híd. Legyen szemtanúja, ahogy a lehetetlen lehetségessé válik. Mérnöki műtárgyak, új sorozat hamarosan a Discovery csatorna műsorán.